Ő itt Bob. Amikor Bob jól van, nagyon aktív. Szorgalmas és szeret táncolni és énekelni. Bob általában korán kell, és ilyenkor remekül érzi magát. De ma Bob beteg lett. Ezért Bob nem aludt jól, és felkelni sem akart. Beteg Bobnak nincs kedve azokat a dolgokat csinálni, amiket máskor szívesen szokott. Bob aggódni kezdett, ezért felkeresett egy orvost. Bob elmondta, hogy köhögéstől, tüsszögéstől és torokfájástól szenved. Az orvos közölte vele, hogy légúti fertőzése van, és biztosította arról, hogy nem kell aggódnia. A tünetek 1-től akár 3 hétig is eltarthatnak. De Bob hamarabb szeretne meggyógyulni, ezért érdeklődött, hogy az antibiotikum segítene-e. De az orvos elmagyarázta neki, hogy az antibiotikum ez alkalommal nem megfelelő, mivel az sem a közérzetét nem javítaná, sem a gyógyulását nem gyorsítaná. Mivel csak a baktérium okozta fertőzés lenne kezelhető antibiotikummal. Sőt, az antibiotikumok túlzott mértékű, illetve helytelen használata ellenállóvá teszi a baktériumokat. Azaz a korábban hatásos antibiotikum hatástalanná válik a baktériummal szemben. Mivel Bob általában egészséges, immunrendszerének természetes úton kellene leküzdenie ezt a fertőzést. Ezért közösen döntötték el, hogy Bob melyik vén nélküli gyógyszert válassza a tüneteinek gyors enyhítésére. Továbbá az orvos megkérte Bobot, jöjjön vissza hozzá, ha az állapota nem javul vagy rosszabbodik. De Bob állapota nem romlott, és pár nap tüneti kezelés után már úgy ébredt, hogy nincs is szüksége gyógyszerre, mivel sokkal jobban érzi magát. Így hát Bob ismét mindent úgy csinál, ahogyan szokott. Még énekel is. A következő héten Bob azt olvassa, hogy ha olyan esetben is antibiotikumot használunk, mikor nem baktérium okozza a fertőzést, a baktériumok ellenállóvá válnak, épp ahogy az orvos is elmondta, és a jövőben megnehezítik az olyan súlyos fertőzések kezelését, amelyek jelenleg csak antibiotikummal gyógyíthatóak. Így azzal, hogy Bob nem használt antibiotikumot, nem csak saját egészségét óvta meg, hanem mindannyiunknak is segített.